Sziasztok! Az előző Wattcycle-os videóban arról nem volt szó, pedig hát egy nagyon fontos kérdés, hogyha van egy ilyen nagy, vagy akár csak fele ekkora méretű akkud, mint amilyen például ez a 628 Ah 12 voltos, akkor azt mi a fenével töltsd fel úgy, hogy ne tartson napokig, és hát természetesen erre a Wattcycle-nek van saját házon belüli megoldása, például ez a 60 amperes lítium-vas-foszfát akkuhoz való töltő, hogy egyrészt miért érdemes a lítium-vas-foszfát akkuhoz hozzávaló töltőt használni, másrészt, hogy mit tud ez, aminek kijelzője is van, és ezen pontosan követni lehet a töltési folyamatot, azt megnézzük ebben a videóban. Tartsatok velem! Hogy miért érdemes kifejezetten lítium-vas-foszfáthoz való töltőt használni az ilyen akkukhoz, erről már több videómban részletesen is volt szó, úgyhogy itt csak nagyon nagy vonalakban. A lényeg az, hogy ezeknek az akkuknak a nyugalmi feszültsége körülbelül 1 volttal magasabb, mint a hagyományos ólomsavas akkuknak, tehát azok ugye olyan 12,78 volton vannak terhelés nélkül, ezek viszont inkább 13,67 volton, és egy olyan töltő, ami egy ólomsavas akkuhoz van, azok általában olyan 13,5 volton töltenek, az egyszerűen egy 13,7 voltos nyugalmi feszültségű akkut nem is tud teljesen 100%-ig feltölteni, hiszen alacsonyabb a töltési feszültsége, mint amit az akku felvenne. Ez az egyik probléma, a másik meg, hogy azért az ilyen ólomsavas akkukhoz való töltőkből, amit mondjuk egy autóakkumulátorhoz veszel, azok jellemzően 5, 10 vagy maximum 20 amperesek, léteznek nagyobbak, de azok meg már nagyon drágák. Ugye ebbe a 628 amperórás akkuba 628 ampert kell beletölteni. Na most gondolj bele, hogy az azt jelenti, hogy egy 10 amperes töltő az 1 óra alatt 10 ampert tud beletölteni, tehát akkor azzal 62 óra egy ilyet feltölteni, 2,5 nap. Hát nyilván az nem nagy buli, ezért ugye egyrészt, hogy a megfelelő feszültséggel teljesen tele tudjuk tölteni, másrészt, hogy ne tartson napokig, ezért érdemes főleg az ilyen nagyokhoz egy hozzávaló nagyobb teljesítményű töltőt venni. Ez egy 60 amperes töltő, ami azt jelenti, hogy durván 10,5 óra alatt a 0%-os merítettségi állapotból 100%-ra fel lehet tölteni, azért szerintem az már elfogadható egy ilyen nagy akkunál. Ez az akku most 90%-os töltöttségen van, hogyha nem láttad még a bemutató videóját, ide teszem a linkjét, ott meg tudod nézni, egy köbméternyi betont kevertem vele, és arra elég volt ez a 10%, viszont most feltöltjük, hogy teli állapotba tudjuk eltenni. Ez a töltő, ez ennyit tud, hogy ugye van egy normális minőségű hálózati kábele, meg 2 darab körülbelül ilyen 1 méter hosszú töltőkábele saruval, és hát ugye ezzel a saruval lehet ide az akkunak a portjaira felszerelni az akkuhoz adott csavarokkal. Ugye a megfelelő színűt a megfelelő helyre, természetesen. És ez a kis töltő annyit tud, itt a hátulján van egy kapcsoló, hol van? Hogyha bekapcsolom, akkor a kijelzőn egyből megjelennek az adatok. Azt mondja, hogy ugye itt a töltésre szánt időt is mutatja, azt is mutatja, hogy ez alatt pontosan hány amperórát töltött bele az akkuba, és itt mutatja, hogy 57,4 amperrel tölt, mert most ugye az akku ezt tudja fogadni, és 13,78 voltos feszültséggel nyomja felfele. Ez azért is jó, mert ugye itt azért erről a kis kijelzőről tudunk tájékozódni, hogy hol tart a töltés, és ez itt mutatja is, hogy valóban tudja ezt a töltőáramot. Még annyit látható rajta, meg hát ugye hallod is a hangján, hogy itt hátul van rajta egy ventilátor, aktív hűtése van, itt fújja ki a levegőt, ott az elején szívja be. Igazából ez nem függ attól a hűtés, hogy ténylegesen felmelegedette, hanem töltés közben folyamatosan megy. Hát szerintem rakhattak volna bele egy olyan hőérzékelő kapcsolót, ami tényleg csak akkor kapcsolja be, amikor szükséges, mert itt a műhelyben most kb. 5 fok van, tehát ez most egy jó darabig nem fog túl melegedni.
mégis megy a ventilátor, emiatt mindig van hangja. Ezzel együtt nem vészesen hangos, mondjuk aludni nem szeretnék mellette, meg még az is látszik, hogy egy ilyen egybe alumínium háza van az egésznek, ez is egyébként segíti a hőleadást, meg van egy ilyen rugós fogantyúja, amin lehet vinni, de hát amúgy nem nehéz, egy ilyen, szerintem érzésre körülbelül ilyen 3 kiló az egész. Ja, és akkor olyan, hogy itt elől-hátul is van rajta ilyen a csavaroknak hely, tehát valójában például egy farra is fel lehet szerelni, ott hátul is van. Most nem tudom erről a töltőről mi többet tudnék mondani, normális minőségben van összeszerelve, normális anyagokból van, szerintem jó, hogy van kijelzője, mert plusz adatokat tudhatsz meg a töltés és töltési folyamat állásáról, meg a töltési paraméterekről. Jól működik, a 60 amper már az ilyen igazán nagy méretű akukhoz is megfelelő. Ennyi. Ja, természetesen a linkjét berakom a videó leírásába, ott az összes technikai paraméterét meg tudjátok nézni, és ott meg is lehet venni a Wattcycle cuccokat, a legolcsóbban mindig a saját honlapjukon lehet megvenni, és nekem már elég sok termék jött tőlük, mindig viszonylag rövid idő alatt normálisan megjön. Szerintem most már nyugodtan lehet ezekről a külföldi shopokról rendelni, és ráadásul nekik is, most nem tudom hol, de minden esetre Európában van valahol a raktáruk, ahonnan küldik, tehát azon az áron fölül, ami a webshopban van, azon kívül nem kell már se vámot, se áfát, se semmit fizetni, úgyhogy ennyi. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, akkor a csatorna működését egy lájkkal, amit itt lent nyomtok, tudjátok segíteni, ha a hype-ot is nyomtok, az még jobb, és ja igen, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert hasonló akus, napelemes tartalmak jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! You got you